Nem tudom, hogy megkaptátok-e a gázszámlát. Meg. És mi a köze a személyhez? Elektromoségtól a számlát, majd elfelejteném. Szemétdíjról az emelt számlát megkaptál. Nem is fizettem be? Nem is fogom. Mi, drága jó családfőnk, vagyis a képviselőtestület, közel 90%-os díjemelést határozott el. Hát fizessék ők. A képviselőtestület. Eddig szépen lett. Nem azt fizeti, aki aláír. Itt van a család. Akkor miért nem állnak egy családfőt? Persze. Vállalják, hogy addig... Akkor mi van? Ő jogtalanul így Most, hogy a 16%-os adó bevezetésével sok százezer embernek keresetek csökkent, még ez a horribilis szemétdíj is minket sújt. Azt mondja, mit képzel a mi drága jó családfőnk, maguknak tiszteletdíjemelés, nekünk meg drasztikus szemétdíjemelés. Így van. Rendjén van ez? Nincs. Hát szerintem is ez felháborító. Azok, akik ezt a pofátlan szemérmetlen díjemelést letárgyalták, szerintem el kell hagyniuk ezt a családot. Így van. benne se volt nagyon. Nem kell akkor rá is szólni. Persze. Név szerint Cselőtei Erzsébet és a két alpolgármester. Így van. Hozderka Gábor, De hol vannak? Bartos Sándor. Itt vannak. De most ez nem ez a téma. Mondjuk el még hangosabban, hogy új megállapodást és új szerződést követelünk. Hol vannak? Az minket szerintem teljesen nem érdekel, hogy 2002-ben csatlakoztunk a Zöld programhoz. Se én, se gondolom ti se írtátok alá ezt a szerződést. Nem mi szerveztük ki a szemétszállítást 2008-ban, ami nyereséges volt. Persze mondjuk a másik oldal ugye azt mondja, hogy egy busznyák nem volt akkoriban a kasszában. Én ennyit szerettem volna mondani, most pedig átadnám Szatmárinénak a szót, hogy olvassa föl a petíciót, majd ezt követően adja át a polgármester asszonynak. Köszönöm szépen! Gondolom, tisztelt Póti lakosok, hogy ismertek, nem kell bemutatkoznom. Hát azért jöttem ide gyakorlatilag, hogy ezt a drasztikus áremelést, a petíciót a polgármester asszonynak, illetve a képviselőtestületnek átadjuk. Na hát akkor elkezdeném. Pótváros önkormányzata Cselőtei Erzsébet polgármester asszony részére. Tiltakozás. Alulírott Pót város polgárai tiltakozunk a város önkormányzatának képviselőtestületet 2011 évi szemétszállítási díjra vonatkozó döntése ellen. A képviselőtestület a 2011 évi kommunális szemétszállítási díjat az előző évhez képest csaknem 90%-kal emelte meg. Ez példátlan. Ilyen terhet egyik évről a másik évre még akkor sem lehet a város lakóira terhelni, ha az gazdaságilag indokolt lenne. Kellő megalapozottság hiányában pedig több mint hiba ilyen döntést hozni. A város polgáraiként évek óta tisztességesen fizetjük adóikat. Ezt minden évben a képviselők is láthatják, és rendszeresen tájékoztatást kapnak az adóbevételek alakulásáról. Fizetjük a szemétszállítás díját is. Tudomásul vettük, hogy ez évente emelkedik. Azt örömmel vettük, hogy a Dunakeszi szemétlerakás megszűnik, ezáltal a város levegője tisztább lesz, a szemétbánya egyéb veszélyei is elhárulnak. Azt is tudomásul vettük, hogy a környezetvédelmi előírásoknak megfelelően egy új szemétlerakó kerül kialakításra, és a mi háztartásainkban képződő szemetet oda kell vinni. Ez költségnövekedéssel jár.
Ez a személyszállítási fizetésének olyan mértékű megemelése, amely az új adórendszer következményeként a jövedelmek csökkenésével, az infláció növekedésével az egyes családokra nézve nem vállalható. Kezdeményezzük és egységesen követeljük a képviselőtestület határozatának visszavonását és egyben újratárgyalását, új határozat meghozatalát. Felhívjuk a polgármester asszony és a képviselők figyelmét, hogy a helyi rendelet nem térhet el a törvénytől, illetve magasabb rendű jogszabályoktól. Tanulmányozásra ajánljuk a 2000 évi 43-as törvény a hulladékkezelés és közszolgálati díjjal kapcsolatban, különös tekintettel a 25. paragrafus 1-es bekezdésének A, B, C, D és a 2-es, 3-as, 4-es pontokra. A második pont kimondja, az ürítési díj az elvégzett közszolgáltatással arányosan a kezelt hulladék mennyiségétől függően költségek fedezetére szolgál. Dolgozzanak ki a lakosság igényének megfelelően alternatívákat, és ne a könnyebb utat válasszák, amely magyarázat abban merül ki, hogy sajnáljuk, nem tehetünk mást. Önöknek az a feladatuk, azért lettek megválasztva, hogy a legjobb tudásuk szerint képviseljék az emberek igényeit. Jelen esetben kudarcot vallottak, és súnyi módon a lakosságra erőltettek egy drasztikus személydíj emelést. Az emberek elvárják, hogy őket anyagilag érzékenyen érintő kérdésekben megfelelő tájékoztatást kapjanak előre, és nem pedig utólag, mint ez esetben történt. Követeljük, hogy dolgozzanak ki olyan javaslatot, amely lehetővé teszi a személygyűjtőegyények főméretének az ingatlan tulajdonos megállapított 240 literes kvóta után. Ügyvédek bevonásával keressenek törvényi lehetőséget, amely lehetővé teszi a lakosságra áthárított drasztikus személydíj emelés mérséklését, akár a jelenlegi UKE személydíj emelés szerződés felmondásával. Kérjük, hogy a személydíj számításának adatai legyenek nyilvánosak. Indítványozzuk, hogy polgármester asszony fogadja a tiltakozó képviselőit, történjen a szolgáltató jelenlétében tárgyszerű egyeztetés a díjfizetés számításáról, annak nagyságáról és a fizetés mikéntjéről. Ebbe az egyeztetésbe javasoljuk bekapcsolni a szelektív hulladékgyűjtés, a lomtalanítás és a közterületi személygyűjtés kérdését is. Az ügy mindenki által áhított, megnyugtató rendezésének alapvető feltételekét követeljük, hogy polgármester asszony hívjon össze a lakossági fórumot a lehető legrövidebb időn belül. Tisztelt polgármester asszony! Az elmúlt időszakban lakossági kezdeményezés történt az adófizetés megtagadása ügyében. Mi a város polgárainak döntő többsége, akkor ezt nem támogattuk, adóinkat fizettük. Az adónagyságát lehetett tervezni, az ismert volt. Most viszont egy másik helyzet van. A díjfizetés drasztikus emelése nyomán a személydíj fizetése egyszerűen nem fér bele a póti háztartások többségének költségeibe. Tiltakozásunknak, kezdeményezésünknek a motívuma nem politikai jellegű, hangsúlyozom, nem politikai jellegű. De szeretnénk tájékoztatni válaszának, a képviselőtestület válaszának lehet politikai következménye. Ezt önöknek kell felmérni. Tiltakozásunk, kezdeményezésünk a város lakóitól indult, igazolásaként mellékeljük a támogatást biztosító aláírásokat. Tisztelettel Pótváros polgárai nevében Szatmáriné Gábor Erzsébet. Kérem a polgármester azt, hogy fáradjon ide hozzánk és vegye át a petíciót. Hallottam a megjegyzést. Nem félek, mert nincs mit. Hangosabban. Mikrofon. Vedd közelebb. A személydíjat korábban nem későbben kellett. Arról ez a testület nem tehet. Hangosabban. Bele a mikrofonba. Mikrofonba. Hangosan. Egy oldalúja mondjuk el.
Ilyen is tudja, hogy fizetnek. Tudom, hogy fizetnek, most az nem erről van szó, arról van szó. Hanem miről van szó? Volt korábban egy testületi határozat, mert azt nem tudjuk, önök ezt nem tudják, hogy 7 részletből tevődik össze a személyszállítási díj. Egyrészt a szállításból, másrészt a lerakási díjból. A lerakási díjat már korábban egyszer emelte a zöld ahova a szemetet beszállítjuk, akkor a testület, arra is ki fogok térni, akkor a testület azt szavazta meg, hogy ne emeljék a lakosságnak a terheit, ne fizessenek többet, a kiegészítő az önkormányzat a hiányt. Van miből? Nem. Tessék már hagyni, hogy elmondja! Hadd mondja már el! Hangosabban. Ha az önvízhoz szállítanánk be, akkor is ennyi lenne a személydíj negyedében. A 120 és a 240 literes kuka közötti különbség, amit a kuka adott, azt hiszem 80 forint eltérés volt. Ebből következően biztosan vannak, akiknek nem kell 240 literes kuká megrakniuk, és nem annyival élnek ezzel a lehetőséggel, ellentemben nagyon sokan pedig használják a kézzel. És gondolom, hogy vannak, akik alkalomszerűen élnek a 240 literes lehetőséggel. De nem egy kalap alá kell venni mindenkit, de nem is ugyan van 240. Ezért mondom azt, hogy a 240 és a 120 literes kuka közötti különbség, amit ajánlatot adott, 80 forint különbség. De miért fizessünk mások után is? Hát de mi közön van nekem más után? Ha én 110 literes kukát használok, milyen fasz közön van hozzá? Ez is mindenben beleavatkozik. Hallgassuk végig tisztelettel a polgármester azt, hogy azért jöttünk ide. Hát ez az, hogy nincs értelme. Hát de, ja. De az, hogy nincs itt össze-vissza. Nincs értelme. Miért nem olyat mondott, amit érdekel? Jó napot kívánok, vagy jó estét, vagy tegeződhetünk, ugye? Hadd mondjam, én is szót kértem és megkaptam a szót, előtte beszéltünk és megkaptam a szót. Nagyon sok mindenkit ismerek, van akit nem ismerek, van aki nem ismer, bemutatkozom, Sikos János vagyok. Tudjuk. Egy-két dolgot tisztázni kéne, ha már a családban vagyunk. És ha családban vagyunk, akkor nem szoktuk eladni az étkészletet, amivel ebédelünk. Eladták önök feje felől a szemétszállítást. Kiszervezték innen. Elvitték. A kérdés az, hogy ki szervezte ki. Ki volt az? Így van. Ki volt az? Így van, így Igen, van. mi is azt mondjuk, Így van. a Fábri elvtárs írta alá, és a MSZP. tízek írták alá. Ne szóljatok egy szót se, ők írták alá. Fábri MSZP. De nem lehet még egyelőre fölmondani a szerződést. Ezen kell változtatni. Többek kerül a lemezít a úr. Elvitték az aranytojástojó tyúkot, mert az a pénz itt maradt volna. El akarták vinni a személyszállítást, Nem az önkormányzat. érték már meg az önökét. Ha itt lenne a személyszállítás, a bevételből lehetne kódot szétíteni. Ők csináltak. Valamit tisztázunk azért. Mert az, hogy egy oldalon felbíztatnak valakit, hogy drágább lett a dolog, én megértem. De a másik oldalt is nézzék meg a családba, hogy hogy került az oda. Ugye? Hát akkor tisztázzuk ezeket a dolgokat, és ne kiabáljanak be, hagyják már polgármester azt, hogy végigmondja. Hát nem engedték, hogy végigmondja. Én nem akarok szántakilag belemenni, most 1 kiló, meg 2 kiló, meg mennyi. Hagyják már végigmondani. Álljon már meg a fákjás menet egy pillanatra. Köszönöm szépen!